Sziasztok! Sziasztok! Mi vagyunk az 5 napközi Kft. Én Roberta vagyok. Én meg Andi. És azzal foglalkozunk, hogy a 9-17 éves gyerekeknek délutáni elfoglaltságot biztosítunk, illetve korrepetáljuk őket minden tantárgyból. Megmutatjuk az 5 napközit. Ez az egyik tanulószobánk. Az 5 napközi vállalkozás igazából arra alapszik, hogy bármikor idehozhatja a szülő a gyerekét, akár egy hónapban egyszer, vagy egy héten egyszer, amikor neki más elfoglaltsága van, vagy le van maradva bármilyen tantárgyból, mi szívesen látjuk este 6-ig. Ez itt a másik szobánk. Akár egyben nyitjuk őket, akár külön tudjuk szeparálni őket. Ebből nyílik egyébként a játékszoba is. Annyira megoldatlan a délutáni elfoglaltsága a kisgyerekeknek, illetve az általános iskolás gyerekeknek, hogy mindenképpen akartunk egy olyan napközit csinálni, ahol nem csak tanítunk, vagy tanulás van, hanem tényleg a teljes délutáni elfoglaltságot biztosítjuk a gyerekeknek. Tanítok horkolni, a lányok imádják, puzzle-okat játszunk. Online oktatóprogramokat is használunk, természetfilmeket vagy kísérleteket. Rengeteg kártyajátékot szoktunk játszani, ami ugye fejleszti a mindenféle gondolkodásukat. Ezekből a játékokból nagyon jól ki tudjuk szűrni azt, hogy melyik gyereknek mi az, ami még fejlesztésre szorul. Raiffeisen Bank külön díjra jelölés kapcsán jutott az eszünkbe. Tényleg érdemes lenne azzal foglalkozni, hogy pénzügyi, illetve gazdasági ismeretek terén is képezzük magunkat. Később, amikor már szert tettünk erre a komoly tudásra, akkor ezt át tudjuk adni esetleg a gyerekeknek is. Itt van az étkező és kártyaasztalunk, itt szoktunk játszani. Egyébként itt a falakon lehet látni a gyerekeknek a munkáit, amit itt készítenek nálunk, sőt, alaptagjainknak még saját külön fala is van, amit ők választanak. Én Roberta néni vagyok, itt vagyok az egyik 13. kerületi iskola előtt, ahol azokat a gyerekeket várom, akit az 5 napközibe viszünk. Ez is a szolgáltatásunk része, hogy a gyerekek biztonságosan eljussanak az 5 napközibe. A legjobb pillanatok a munkánkban azok a visszaigazolások, amikor a gyerekek visszajönnek, és elmondják, hogy jó jegyet kaptak az iskolába, vagy órai munkáért megdicsérik, és nagyon boldogok tudunk attól lenni, amikor egy gyerek jól teljesít az iskolában. Tanárnak mindenhez kell érteni. Gyönyörűen felszögelted. Azért lettünk 5 napközi, mert a hosszú távú terveink között az szerepelt, hogy 5 napközit nyitunk még. A cápákban való szereplésünkkel ezzel is indultunk, hogy több napközit szeretnénk nyitni, és erre Bolyinka Miklós harapott rá a legjobban. Fölajánlok nektek 4 havi bérleti díjat, én bevállalok támogatást, ha találtok még egy ingatlant. Az első 4 hónapot, amíg nem tud termelni az az ingatlan, és nem nincs bevételetek, addig én azt megfinanszírozom. Köszönjük szépen. Nagyon gálás ajánlat, köszönjük. Szeretett cunami zúdult ránk, mindenki azt mondta, hogy ez egy hiánypótló vállalkozás, ez egy nagyon jó ötlet, rengeteg segítséget nyújtunk az olyan szülőknek, akiknek pont erre van szükségük. És hát nagyon nagy megerősítés volt, hogy a volt tanítványaink és az ő szüleik is olyan pozitívan nyilatkoztak, hogy ez egy nagyon jó dolog, amit csinálunk, hogy ez egy nagyon nagy megerősítés volt nekünk. Mivel mi nem egy állandó létszámmal dolgozunk, hanem a gyerekek úgy van, hogy jönnek-mennek, rengeteg más elfoglaltságuk is van délután, úgyhogy mindig van hely egy új gyereknek, sőt nagyon szívesen látunk bárkit bármikor.